Mesélj valamit. Te ne vedd le, mert megfázol. Le akarod venni? Anyának visszaadjuk. Visszaadjuk anyának? Na adja. Már megszáradt a tiéd? Megszáradt? Köszi. Köszi. Anya, köszi. Köszi. Jó át. Anya pulcsiát visszaadta az alán. Köszi. Ideg. Csak visszaadta anyának. A hörcsög visszaadta anyának. Köszi, kicsi hörcsög. Milyen bundád van neked, kicsi hörcsög? Buna. Barna. Szerintem Fehér. fehér. Pihe-puha bunda. Simogat anya. Megsimogatod anyát? Jaj, vagy anya simogassa meg a kicsi hörcsögöt. Nagyon puha a bundád. Jaj, de puha. Sziponcs. Szippant? Sziponcs. Ja, elzsibbadt a lábad. Megdörzsöljük? Koko, bent újabban. A cica kakad, de ne bántsd az orrodat. Visszaadta. Ki adta vissza? Csak A hörcsög visszaadta? Kinek? Kinek adta vissza? Ki ez a pulcsi? anyái. Anyáig. Ez mi volt? Átó. Ajtó? Légkód. Micsoda? Szerintem a szomszéd bácsi húzogatta a széket, azt hallottuk. Hangosan. Hangosan, igen. Felkeltünk. Felkelt minket? Hát nem olyan, mi már felkeltünk. Most már nem baj, hogy a hang... Hallod? Hallottad? Felkeltünk. Igen. Csóválj ölcsőnek. Ott a szobája a hörcsögnek? Kuszoljának. És hol lakik ez a hörcsög? Kamanin. Kanapén lakik? Jakik. Igen. Szaladj. Jaj, kis hörcsög, szaladj. Ideg volt. Hideg van? Takarózz be, nehogy megfázz. Jak. Napfúgó. Magot. Magot rág? Napraforgó magot? Dacsa. Te hörcsög, huncut vagy. Jajcsaj. Rákcsál. Vonálj. Jaj, segítség. Az a szőnyeg huncut.